Na gyere, Dr. Aristid. Vezess új utakra, Herr Dr. Monkey. Dr. Aristid és Dr. Monkey. A sötétben. De hogy ezt nekem valaki megmondja, hogy miért kell nekünk itt a sötét stúdióban toporognunk. Azért kell, mert hogy a titkos társaságokat. Már azt mondták, hogy egész szorosan a nyomadba menjek. De utána azt mondták, hogy mellettem kell jönnöd. Most az egyszer a kettőt hogy De látsz? Most melléd megyek? Nem, mert csukva van a szemem. Na figyelj, elmondom, mi a lényeg itt. Az a lényeg, hogy bemegyünk, megkeressük a bölcsek kövét, mert akkor talán megtudjuk, hogy mi a titkos társaságok titka. Azért van titkuk, mert titkos társaságok, érted? És ebben a kőben van benne a titok? És ott van talán a titok. Ezért most Dr. Monkey és Dr. Aristid megkeresi, várjál? Ez lenne az? Nem tudom. Ez az. Ha nem tudod, akkor hogy találjuk meg? Lehet, hogy ő az. Itt valaki, vagy valami, vagy megy valahová. A bölcsek kövére. A bölcsek kövére. Na gyere. Megyek. Várj, mellett kell mennem. Mellettem. 1, 2, bal, Jobb. Bal, jobb, mennek a... Majmok. Az lesz az. Ez egy lámpa. Az a bölcsek köve. Honnan tudod? Hát de azt sem tudod, hogy néz ki, meg mi az? Csak így nézhet ki, mert látszik rajta a bölcsesség. Sugárzik belőle, érted? Ahogy megmutatom, nézzük azt, sugárzik, nézzünk téged, nem sugárzik. Te nem vagy bölcs. Pedig én kaptam Csernobilba rendesen. Ő pedig bölcs. Na menjünk. Te meg úgy menünk, mint mikor Holdon mentem. Azért, mert nem látok. De a Holdon nem így mentünk, hanem így. Mert ott nem volt súly. Talanság. Na. Ez tehát a bölcsek köve. De most ez olyan, mint a véletlenül ülünk ide. Ó, itt van a bölcsek köve. Ho. Talán nem ez az. Aristid. Mi lehet ez? Csak nem a bölcsek köve. Ez az. Hölgyeim és uraim, a bölcsek köve. A bölcsek köve. Mi az a bölcsek köve? Nem tudom. Fogalmam nincs. Az előbb valamelyik tudós titkos társaságtagot meg akartuk kérdezni, de nem mondta el. Pityúnak a zsebében vannak kövek. Lehet, hogy ő bölcs, mert kövek vannak a zsebében. Ő biztos, hogy bölcs. Egyébként a lényeg az, hogy ilyen titokzatosnak kell lennünk, mert hogy azért gyűltünk össze, Dr. Aristid és Dr. Monkey, a Conteo tudós expedíciós gárdája, hogy utána járjunk titkos társaságoknak, mint például a... Bölcsekkel. A Gittegylet. A Gittegylet nem csak Ernő. Társaság. Gittegylet. Ő hogy mutat így? És hoztam eszközt is. Ugyanis az az igazi titkos társaság, ahol vérrel pecsételjük meg. A szövetséget. A szövetséget. Vagy pedig gittel. Most mi legyen? Ezt nem kapcsolom, mert tök jó, hogy így kiégünk. Kezdjük a vérrel, vagy gittet rágunk? Szerintem a vérrel fejezzük be. Jó. Ja, ide is föl van írva, hogy Gittegylet. Hát, puskáznom kellett. Szerinted ez mi? Mert itt találtam titkos iratokat. Magasztos ügyünk az emberiség haladása, legfőbb óhajunk a gondolatszabadsága, küldetésünk a lelkiismereti szabadság, s végső célunk egyenlő jogok biztosítása minden ember számára. Hát szerintem ez a szabadkönyveseknek a lehetem. Igen. Valami azt suttal. Hát igen, Dr. Aristid, ezért hívtam őt, Dr. Aristidet, hogy ismét a végére járjunk egy titoknak. Csak az a baj... Egyébként speciál nem ismersz egy könyvest, aki ráér egy szabad könyvest, mert lenne nálunk egy kis falazni. Némi meló. Azért nem lehet utána járni egyébként ezeknek a titkos társaságoknak igazán. Miért? Mert? Titkosak. Titkosak. És egyébként itt is, tehát ez eleve egy gyanús környezet, mert mint ha ott ülne valaki, egy furcsa ember. Szóval Titokban megfigyelnek. Titokban szerintem minket itt megfigyelhetnek. De itt van nálunk az eszköz. Szóval titkosak. Tehát honnan tudjuk, hogy valaki mondjuk... Sehonnan. De a Gittegyletet tudjuk. Azt tudjuk, mi majdnem azt mondtam, hogy Juhász Ferenc, az Molnár Ferenc. Juhász Mátyás. Most az a Juhász név, ez nem annyira jó. Tehát, hogy alapvetően az én konteóm, úgy mint konspirációs teóriám, összeesküvés elmélet. E kérdésben az, lehet, hogy egyáltalán nincsenek ilyen társaságok, csak, mint Molnár Ferenc és társai, kitalálták. Tehát ez egész gyakorlatilag illúzió és szép irodalom. Igen, úgyhogy köszönjük majd figyelmüket. Köszönjük meg figyelmüket. De nem most, ha lebotorkáltunk ebben a sötétben, akkor most már maradjunk egy kicsit. Maradjunk, bár ez nagyon kellemetlen, ez bölcsek köve, hogy világít a szemünkbe. De mondjuk, ha ez a bölcsek köve, akkor nagyon rossz lehet mellette lenni, mert tényleg borzasztó. De lehet, hogy a bölcseket nem zavarja. Akkor mi nem vagyunk bölcsek megint csak. Hát, te nem. Na, milyen ilyen titkos társaságok vannak? Meg a szabad Gittegyleten túl menőleg. Gittegylet, amiben volt a Nemecsek Ernő, a kisgazdapárt, mert az mindig fölütti fejét, és aztán titokban illegalitásban vonulnak. Nemecsek Ernő, Tordján József, meg a Cselle. Így volt. Így voltak hárman. Na, mondjon le. Mondjon le.
Szóval honnan tudjuk, hogy ki szabadkőműves és ki nem? Azt nem tudhatjuk még senki, ez titkos. Hát ez az. És mégis tudjuk, hogy például Kossuth Lajos. Azt mondják. Mert ugye... És még ki? Igen? Amit honnan tudod kérdezted, mikor felkészültünk az adásra. Kire? Hát Breivik barátunk. A norvég Igen. tömegmészáros. De ő náci volt, és a nácik nem kedvelték a szabadkőműveseket. A komcsok se kedvelték a szabadkőműveseket. És mégis volt elég sok szabadkőműves. És nem, mint összehasonlítanám ezt a hármat, de az egyház sem kedveli a szabadkőműveseket. Igen, de erre rátérünk egyébként. De mit lehet tudni a szabadkőműves? Mert ugye elég régre visszanyúlik. Hogy effektíve a Mendes monda szerint, illetve most már azért annyira nem, mert van honlapjuk, én olvasgattam a honlapot. Szabadkőműves.hu. Ahol állítják, hogy az Egyiptomban a piramisokat építő kőművesek tudták azt a titkot, jelzem, az tényleg nagy titok, mert hogy ezt képesek voltak ezzel a izével, fakalapáccsal, meg rész. Nem, pont ezt akartam mondani, hogy ugye, amikor volt vélésővel. a csodálatos piramisos rész, Conteo műsorunk egyik jeles rész, amit nyilván több millió ember látott, akkor például nem hiszem, hogy erre kitértünk, pedig ugye az egész szabadkőművességnek elvileg az az alapja, hogy valóban olyan kőműves emberek álltak össze, később ugye a céhekbe, vagy céheken kívül, de ha még visszamehetünk Egyiptomra is, akik tudtak valamilyen titkot, és mi kell annál nagyobb titok, mint hogy kell egy piramist felemelni, hiszen ezt még mi magunk se tudjuk mi ketten. Pedig aztán olyan nincs. Aztán utána ugye Salamon királynál szintén ugyanilyen építőmesterekről beszéltek, mint... Ja, hogy ez az a téma, amiről nem beszélünk? De nyugodt. Akkor mi van? A mondás eszembe jutott, Bölcs Salamon mondta vala. Ja. Bölcs Salamon mondta vala. Szóval nem szabad mondani. Nem, akkor nem mondj ilyeneket. Igen. Tehát, hogy valami titkok tudói. Egyébként maguk ezek a szimbóleumok, amik vannak a szabadkőműveseknél, maradjunk a szimbóleumnál szerintem jobb. Szerintem is. Innentől kezdve mi ezt szimbóleumnak mondjuk. Így van, az abszolút végigvonult tehát az egyiptomi kortól, tehát az igazi szabadkőművesektől egészen végigvonult a századokon át, szabad demokratákon keresztül, mind a mai napig. Csak bosszantom közben, hogy mert már itt szerintem valami titkos társaság tagja lehet, de hogy integet nekünk, azt tudtitek. Már megint elkapnak minket, ugyanolyan, mint amikor komolytalanul beszélgettünk a Harpról is. Vérszerződés? Vérszerződés. Tehát, hogy végigvonulnak ezek a szimbólumok már. Végigvonulnak, igen, a szimbólumok, azt nem tudjuk, hogy rajta van a $1. Igen, de igen, nagyon, az $1 rejtélye, de erre azt mondom, hogy később térjünk vissza, mert hogyha elkezdtük innen, meg Salamon királyt is említettük, most már én is rögök, de ugye elvileg Angliából a templomos lovagok. Na, ugye. Hoz kötik. Rózsaköművesek. A híres rózsaköművesek, barátaim. A rózsaköröztösök. Igen. Egyet biztosan tudunk, hogy a templom, az még nem volt titkos, a templomosok társasága, oly mértékben nem volt. Akkor hogy kötik a szabadkőműveseket a templomosokhoz? Hát itt valamiféle, a megsemmisítésnek azért lehettek, ugye effektíve felszámolták a templáriusokat. Igen. Simon Temple. Vissza tudok jönni, nyugi. De jobb, ez így megy, egyébként kitörik a nyakon, mert hogy így muszáj, jó, tehát úgy rendezték minket, hogy így kell ülnünk. A témának. Így jó, kolléga? És hogy az egyház is maga benne volt a templomos rend felszámolásában, de bizonyos titkos társaságok is segítették ezt a tevékenységet, nem túl szép tevékenységet, és ugye a nyomorultakat ki is írtották, bár ott azért én azt elfogadom, mint tudományos magyarázatot, hogy? Nem paratudományos magyarázatot, hogy a pénzük kellett nekik, hisz a templomosok voltak az elsők, akik a bankrendszert kitalálták Európába. Igen, mert hogy igen. Ugye a hadakat azt kellett táplálni. Persze. Tehát baromi sok pénz kellett ahhoz, és gyakorlatilag úgy tudták csak megoldani, ugye vagy rekviráltak volna, akkor meggyűlöltek volna őket az emberek, mint minket a nézők, vagy pedig magukkal, de nem adjuk föl. Magukkal visznek iszonyos nagy zsák pénzeket, akkor meg a robbantás társai ezt jól ellopják és visszaadják a szegényeknek, ez egy ördögi kör. Vagy pedig, kedves Mátyás, különböző irodákba, ezeket ma úgy hívjuk, és nem szeretjük őket. Bank. Leányvállalatoknál, leánybankok, ugyebár. Igen. Akik elszedik tőlünk a pénzt. És meg gondolj bele, hogyha azt mondjuk ezekre... Tehát szóval azzal pénzelték igen. a seregeket, és az irgalmatlan sok pénz
lett, és gyakorlatilag valóban egy bankrendszert fölépítettek, és bizony, hát kis kamatocska azért itt adódott. Hát persze. És hogyha ez annyira behálózott mindent, ugye egészen Európából, egészen a közel-keletig, akkor igen, akkor azt is mondhatjuk, amit ugye pont a titkos társaságokkal kapcsolatban említettem, például a szabadkőműveségekkel, ugye, hogy hát behálóznak mindent, tehát hatalmuk is van, és ugye ez már a templomosoknál is megvolt, hogy hát mindenhol egy hálózattá alakult. Illetve, hogy beszivárognak a demokratikus államrendbe, hát régen nem a demokratikusban, hanem magába az uralkodó elitbe, illetve a kormányzatokba. Tehát pénzük így módon, hogy legyen akkor például templomosok. Tehát dohány az van, tehát dohányuk megvan hozzá, mivel eléggé tekintélyesek voltak annak az időben egy templomos dolog, ugye elképesztő nagy Jeruzsálemben, mikor Jeruzsálem királyságként működött, igen. Keresztény királyságként, akkor hihetetlen nagy rangot, földet, várat, minden francot kaptak, nagyon sok pénzük volt. Hát utána a lovagrend az még ugye működött is elég sokáig Európában, amikor már Szaladin kitessékelt minket Jeruzsálemből, de ezek az emberek elképesztően nagy méltóságba bejutottak az uralkodó elitbe. És nyilván a leszármazottaik és a rokonaik családfelé és üzletfelék, mint Nyuszinak, tehát Nyuszi családai, rokon és üzletfelé így gyakorlatilag valóban képesek behálózni. Nem tudhatjuk, de a logikája megvan de kipróbálhatjuk. De kipróbálhatjuk. De hogyha a praktikus... Juhászféle titkos rend. Igen, hát lehet, hogy van. Ki tudja. Simán lehet, hogy nem van. Titkos, ki tudja. Hát most már nem titkos, mert ezt ugye több millióan nézik, és ezt most elárultuk. De hogyha... Nem tettek, más kivágom a nyelvemet. De hogyha azt tesszük a praktikus részét sokan otthon, akik nézik, azt mondják, hogy jaj, csak tennék meg. Végre. Vagy igen. Hogy már a 13. századból van Angliából vannak olyan feljegyzések, ami ilyen kőműves társaságokra utal, már a páholy szó is megjelenik, és azt tuti, puskázok kicsit, hogy Skóciában előbb, 16. században, Angliában a 17. században már beszélhetünk páholyokról, ugye ezek a szabadkőműves sejtek, igen. És beszéltünk páholyokról, és ezután pedig arról, hogy Angliában megalakult 2 nagy páholy is, akik aztán később egyesültek, mindenféle vitáik voltak, de aztán egyesültek. Elszámolási vita. Igen, ugye ez a nagy páholy, majd, ami a másik ága ennek, az pedig a francia jellegű, ahol, és a kettő között igen éles ellentétek vannak. És az éles ellentét, az pedig 2 dologból fakad. Az egyik az, hogy alapvetően a szabadkőművességnek, aki szabadkőműves lettél, akkor hívőnek kellett lenned, csak azt nem firtatták, hogy milyen vallás szerint hiszel. Tehát hinned kellett hogy mondják ezt a világegyetem nagy építőmesterében, ugye ez a Glorious Architect of Heaven and Earth, csak éppen, ugye ezt mondták, csak éppen, hát mindegy volt, hogy te hogy hívod ezt a világegyetem nagy, milyen vallásúként gondolsz rá, illetve nem szabad politikával foglalkozni. Tehát ez volt 2 alapelv. Míg nem a franciáknál, pedig, amit ugye mondunk, nem tudom, tehát az egyik az angol, az a reguláris, és irreguláris a francia, ott pedig nem volt már ilyen meghatározó elv a világegyetem nagy építőmesterében, nem kellett már hinni. Viszont azért ne felejtsük, hogy a francia forradalom némileg felforgatta itten a dolgokat, meg a szabadkőmességen belül is, illetve a szabadkőmességnek komoly abszolút szerepe volt a francia forradalom. Persze. Hát nem volt az olyan dicsőséges kirobbantásában. Így van, és ez mégis így hogy vérontás lett az egészből. Hát meg kommun, tehát nem sikerült a legjobban. Illetve először császárság, aztán kommun. Ugye a francia az a nagy oriens, és igen. A nagy páholy az angol, és a nagy oriens pont meg ezért... Meg a skót, igen, azt mondtad, de az is fontos. Igen, és pont ezért a politika viszont a franciáknál, ez már a nagy oriensben, ez már nem volt kizárók, és hát innen is azért eleinte pláne nagy a politikai szerepeik is voltak, lásd például az általad említett dolgok. Hát Jászlós, most egyiket sok politikus lehetne említeni, de térjünk át másik rendekre, mert a szabadkőmességről tudnak kedves nézőink a legtöbbet, talán még nálunk is, nálad is többet. Igen, de csak arra válaszolj nekem, mint tudós barátom, bocsánat, hogy ugye ha ez alapvetően ők hívők voltak, bár liberálisok, ugye szabadságban, nem tudom, de az egyház mégsem szívlelte őket soha. Sőt, hát ugye eleve úgy kezdődik, hogy 12. Benedek vagy Kelemen pápa hogy mondják ezt? Abriktól, nem, az nem, kitessékelte őket az egyház kötelékéből. Igen. És ez később sem lett másképp. Kitagatta.
Kitagadta. Később sem lett másképpen. Nem, de ez azért érdekes, mert nem most itt effektíven a keresztény egyházról, meg ugye a katolikus egyházról beszélünk, de tágabban a keresztény egyházról. És az egyfajta... Ki közösítette, úgy mondjuk? Ki közösítette? Na. Most... Bocsánat, de igen? Hogy... Hú, de sötét van itt. Igen, innen jön. Hogy a többi titkos társaságnál is nagyon fontos volt például a rózsakeresztesek, nem akarok hülyeséget mondani, vagy nem az illuminátusoknál, akik nem 20. századi, 21. századi találmány, tehát az illuminátusoknál az például egy komoly alapelv volt, hogy nem szükséges papság ahhoz, hogy te az Úristennel tudjál kommunikálni. Ez nyilván nem tetszik ennek a fajta egyháznak, amit keresztény egyháznak hívunk, de ha belegondolsz... Már a reformáció is kicsit efelé ment, nyilván a papság, hogy közvetlenebbé tegye a viszonyt a világegyetem nagymérnöke is. Igen, de alapvetően, ha belegondolsz, akkor tulajdonképpen teljesen felesleges ahhoz egyház, hogy te az Úristenet tudj beszélni, és az ima az maga az Istenhez való fordulás és párbeszéd. Messzire, ha ebbe belekezdünk, ez messzire vezetne, messzire vinne. De hát azért tényszerűség, hogy az ima azért van pontosan, hogy közvetlenül tudja szólni az Úristenhez. Ki tudja? Mi mások? Azért. Lehet. Hát akkor meg, de ahhoz baromira nem kell kvázi közvetítő közeg. Hát nem ezért kell. Ezt is ugye mondják a katolikus templomokról, hogy azért vannak szépen tele mindenféle szobrokkal, hogy ez segíti a... Tehát itt van egyesek azt mondják, hogy bálványimádás, mert ugye ottan faragott szobrokat imádunk, mikor lehet érdemes egy szoborral imádkozni. Te nem protestáns vagy? Jó, azt nem firtatjuk, mert ezt nem katolikus vagyok abszolút mértékben, de szoktam Luthert olvasni, mert igen okos embernek tartom, és akkor erre mondja a katolikus KT, hogy ez azért van, mert segít az átérésben, segít csak úgy, mint az ének, vagy csak úgy, mint egy szakrális hely. Igen. De értem szerint az a titkos társaságok és azért, tehát ott is egy csomó szakrális dolog van, bevezetés, mindenféle, a születésnek és a halálnak különböző szakrális megjelenítései. Nem véletlen, hogy ugye ebbe kívülről nem lehet belelátni mondjuk egy páva életébe, vagy hogy lesz például nem tudom, valakiből, nem tudom, hogy van, legény, meg mester, meg igen, legénybúcs. Hogy ez azért érdekes, amit mondtál, ez önmagában nem érdekes, hát önmagában. De tulajdonképpen itt ez egészen fantasztikus, hogy így a jezsuitákkal irgalmatlan sok baja volt az illuminátusoknak, a rózsakereszteseknek is, meg a szabadkönyveseknek is. Mik azok az illuminátusok? Most a szabadkönyvesek meg a rózsakeresztesek azok elég sokszor együtt működtek. Több olyan elmélet is, hogy a rózsakeresztesek rángatják a szabadkönyveseket, tehát ez egy fölött álló és még titkosabb szervezet. Na most ők egyáltalán nem szerették a jezsuitákat, és el is érték, hogy 1773-ban felosztassák a jezsuita rendet. Na most a Jézus társasága magyarul a jezsuita. Igen, de ők osztatták föl a Conteo szerint? Nem a Conteo szerint, tehát benne voltak a felosztatásban, és csak azért puskázom, mert ugye ami főleg zavarta őket, tehát amit tudunk. Tehát amikor ezt nézegettem, akkor kiderült, és ahhoz kapcsolódik, amit mondtál, hogy a szertartások szakralitása, tehát a jezsuitáknál egy elképesztő fontos és hosszadalmas, akkurátusan kivitelezett és kitalált ugyanilyen szertartás van a beavatásra. A leginkább vagy minden más rendnél jobban. Igen. Így igaz. És ugye itt van, hogy ők 3 örökfogadalmat tesznek, illetve társul hozzá egy negyedik, mi szerint ők mindenkor a római pápának a szolgái. Igen. És a 3 fogadalmuk, örökszegénység, örök mindig örök, tisztaság, engedelmesség. Így van. Na most erre, amit találtam, ez azért már egy kicsit furcsa, hogy ugye ez örökké titok volt, hogy milyen szövegek szerint megy, tehát hogy van a dramaturgia, és mire esküsznek föl, és mit fogadnak meg. No, ezt egy amerikai ember ezt megtalálta. De ez Loyolai Szent Ignác óta ez így ment végig? Ezt azért nem tudjuk, pedig nem egy titkos társaságról van szó, de mégis csak szúrt a titkos társaságok szemét. Ez olyan szép, hogy titkos társaságok szemét szúrják más titkos társaságok, és már nem tudunk kiigazodni a titkos társaság, úgyhogy alapítanunk kell egy titkos társaságot. Mindenképpen, de ez körülbelül olyan, mint hogyha alapítanánk egy pártot, és akkor kapnánk állami támogatást, ami szúrna más pártok szemét, tehát ez gyönyörű. Ez egyébként amúgy nem olyan rossz. Titkos párt. Citáld, kérlek. Citálom. Ez egyébként döbbenetes, tehát most ezt mindenkire, és rád is rád bízom, hogy ez igaznak vagy te nem igaznak fogadod, de nem fogom az egészet felolvasni. Hiszen a Conteunk is erről szól általában. Így van. Legyél római katolikusok között római katolikus, és hogy legyél kém még testvéreid között is, valamint, hogy senkinek ne higgy, senkiben nem ízd meg.
reformáltak között legyél reformált, hugenották között hugenotta, kálvinisták között kálvinista, más protestánsok között általánosan protestáns, valamint hogy nyerd meg a bizalmukat, hogy még szószékeikről is prédikálhass, és hogy természetből fakadóan teljes hévvel leplezd le, ami szent vallásunkat és a pápát, sőt ereszkedj oly mélyre, hogy zsidók között zsidó legyél, azért, hogy képes légy minden információt összegyűjteni, rendet hasznára, mint a pápa hűséges katonája. Arra tanítottál, hogy alattomosan ültesd el az irigység és utálat magait a közösségek, tartományok, államok között, melyek békében voltak egymással, és hogy felbújtsd őket véres tettekre, hogy belekeverd őket egymással folytatott háborúba, hogy teremts forradalmakat és polgárháborúkat olyan országokban, melyek függetlenek és virágoznak, ápolván a művészetek és a tudományok, és ez stb. Tehát ez szerint a kiváló tudós kollégánk szerint ez a citátum, amit ugye csak részben olvastam föl, ez az esküje egy jezsuita szerzetesnek vagy papnak. Most azért ez így? Hát ha ez igaz, tehát magyarán szólva legyél kém, legyél hamis. Mind a katolikus, a pápa érdekében, igen. Szóval, hogy volt ez a Leo Taxil nevű ember, aki a 13. Leó pápánál ilyen szabad gondolkodó volt amúgy, és 12 éven keresztül az orránál vezette a pápát, megjátszotta, hogy megtért, és hogy a katolikus egyház híve, és hogy pamfletteket írt a szabadkönyvesség ellen, holott csak ez egész egy megtévesztés volt, és csak a pápai csalhatatlanságot akarta kijátszani. Igen, de csak az onnan jutott eszembe, hogy hát ez ugyanez, hogy akkor... Hát igen, csak itt fölmerült, tehát ebben olvassa a titkostársággal, és egyszer csak megjelenik több helyen a jezsuiták, és akkor ez állítólag ez a szöveget. Szerintem, most mindegy, mert nem foglalhatunk állást, de szerintem ez marhaság. Már a textus? Nem, ez amiről, hát szerintem maga a tartalma. Hát sanszos, hogy marhaság, igen. De hát ugye ki tudja. Na most, ami itt van, visszakanyarodóan a szabadkönyvesekre, ja, és másik az, hogy itt a szöveget olvastam, de itt is ilyen, tehát egy keresztet kell a szívednél tartani, amikor fölesküszöl, és az S2 pap pedig egy kést tart, és tulajdonképpen a kés a szívednél tartja ezt a keresztet. Tehát ez is beszédes, illetve egy hatalmas vörös kereszt van a földre festve, tehát nagyon sok olyan kép, szakrális megoldás van, ami ezeknek a titkos társaságokra jellemző. Hát hogy látjuk a szabadkönyveseket is az ilyen beavatási szertartásokon, nem? Furcsa leplekben, már-már ilyen pogány, ilyen valamilyen igen. Atavisztikus, ősi az egész. Parancsolj kérlek. Nem, semmi. Mert hogy kérdezted az illuminátusokat, ezt ne kérdezz, mert nehéz kimondani. Ugye az illumináltat azt tudjuk. Azt tudjuk. Tehát az illumináltak, akik, és ez azért, mert ugye van-e ilyen rejtélyes világhatalom, világot irányító rejtélyes erő, avagy pedig nincsen ilyen rejtélyes erő, és az na most már sem bírom kimondani. Megvilágosodott. Tehát a részegek azok, akik nem vagyunk titokban, lelepleződtünk. Meg tudjuk mutatni, hogy ott van valami. Ott van valaki. Megmutatom. Ott van. Egy ivott, egy illumináns. Ott van. Ezzel is megy a műsoridő. Végig figyelt minket. Tehát, hogy ezek a piások, ezek valóban azok, akik a világot irányítják. Megvilágosodott piások. Hát az mindig megvilágosodott. Vagy nem, és ugye ez a mai napig ez tartsa magát ez a nézet erősen. Ja. És ha kevesen vannak, erre egyébként elég konkrét, tehát erre effektív egy olyan ember, aki Világbankban dolgozott, ő föltárta, hogy a mostani világot 140 mint hány cég és hány bank irányítja, de valóban a nemzetközi bank fölött valóban van egy pluszbank, aki nem tartozik senkinek elszámolással, tehát ezek mondjuk effektív tények. Nem tudhatjuk. Igen. Nem tudhatjuk. És akkor itt megint csak vissza, ugye a szabadkönyvesek az illuminátusok bábjai, most kibírtam mondani, és most ez az a nagyon érdekes. De most akkor a rózsakereszteseké is, meg a megvilágosodott ivóké is? Itt összefüggések vannak, a rózsakeresztesek ugye az érdekes, ezzel azt akartam mondani, hogy nem lehet külön választani őket. Igen, igazából. Csak a rózsakeresztesek ugye megnyilvánultak, 3-4 könyv meg is jelent, meg a honlapjuk is van. Pedig ahol egy hatalmas legendárium az egész. Igen, pedig ők voltak azok, akik még egymást sem ismerhették eleinte, nem? Tehát még a főnöküket sem. Akkor is volt, kus volt. Igen. Vagy pedig... De az viszont annak meg semmi köze sincs a kereszténységhez, tehát az felvállaltan nem. Igen, keresztény. Nem keresztény, igen. Bár a rózsát szubróza az ugye éppenséggel
Nem az ő mondások, de szóprózom, hogy ez a titok, ami... Leghíresebb képviselői voltak Rosenkrantz és Guildenstern, nem? Igen, akik halottak. Akik halottak. Na és akkor szabadkönyves Oder illuminátusok, és itt van ez nagyon szép, ez az 5 pont, mi szerint ugye a fő céljuk minden intézményes világ és egyházi hatalom jogutód nélküli megszüntetése. A közösségi tulajdon bevezetése, a magántulajdon megszüntetése. A nemzetfelettiség propagálása, a nemzeti érzések visszafejlesztése. A házasság intézmények eltörése, kommunák létrehozása. Az új virágrend és ezen belül egy világkormány létrehozása, ami fölött természetesen csak ők gyakorolhatnak ellenőrzést. Ezt Cooper nevű úr derítette ki és írta le. Egyébként Vagy találta ki. Igen, ez azért ma, nem azt mondom, hogy divatos, de ez ma elég sokszor fölmerül ez az 5 gondolat. Na most a Cooper annyira nem volt annyira az amerikai hatalom nem szívelt, ugyanis 2001-ben rendőrt küldtek a nyakára, azt valamiféle, ki tudja miért lövöldözést támadt, és Cooper urat lemészárolták. Hogy na most nem, egy pillanatra, ugye itt van. volt ez az 5 pont, ami fontos, mert ez az illuminikra is igaz, illumináltakra is igaz. Megvilágosodott könyvesekre, igen. Most nagyon érdekes, hogy itt van a Bilderberg csoport, ami szintén egy titkos társaság. És a Bilderberg csoportnál a következő, ez a Wikipédiában van, amit nem vádoltunk az, hogy támogatja a... Hát nem tudjuk. Ami Conteo de hát most már ezt se tudhatjuk. Igen. Mert én megvilágosodok. Egységes, globális értékrend kialakítása. A világ népességének centralizált igazgatása, agykontroll segítségével. Új világrend kialakítása, amelyben nincs középosztály, csak urak és szolgálók. Növekedés nélküli társadalom, ahol nincs prosperitás vagy haladás, csak egyre nagyobb hatalom és vagyon az eliteknek. Folyamatos háború és kreált gazdasági válságok. Az oktatás abszolút kontrollja, a közgondolkodás befolyásolása és a vezetők előválasztása érdekében. A WTO nem tudjuk mi az. A NATO világhadseregé tétele. A globális jogrendszer kialakulása. A globális jóléti állam létrehozása, amelyben az engedelmes szolgákat díjazzák, a lázadókat pedig üldözik. Na most ez a kettő eléggé hasonlít egymásra, hajaz egymásra, és még mire hajaz? A jezsuitásra. A jezsuitákra. Hoppácska. Az a baj, hogy megint olyan dolgokba tenyereltünk bele, hogy nem lesz jó vége. Tehát eddig is kapjuk a fenyegető leveleket, de így meg nagyon durva lesz. Egyébként említette az Egyesült Államokat, és amikor az elején fölolvastam ezt az emberiség haladása, a gondolat szabadsága, a lelkiismereti szabadság, egyelő jó biztosítása, ugye ez az egész, mint szabadkönyves alapelvek, ez az egész jelentősen hajaz az Egyesült Államok alkotmányára. Ahol szintén szabadkönyves urak voltak, hiszem kettő nem volt fel. Igen, miként azt is mondják, hogy ugye maga az Egyesült Államok első elnöke, John Fitzgerald Kennedy, nem, Bill Clinton, nem, George Washington is szabadkönyves volt. Ja. Az első. És ő is szabadkönyves volt, és innen jön, amit te már említettél, mert igen nagy tudós vagy, ez kétségtelen. Jól esik, de szerénységem, illő szerénységem azt mondatja velem, hogy igen. Hogy te is nagy tudós vagy. Na, ez a minimum, amit vártam. Tudós majom. Igen. Az $1 rejtély, ami ugye tele van szabadkönyves jelképekkel, igen. És ugye eleve George Washington arcképe látható rajta, és valóban, hát például az. Például a mindent látó szem, ami ugye, sőt a mindent látó szem, és ugye rajta van ez, aztán meg tudjuk mutatni, ez az alapvetően a piramisokról beszéltünk, ez a fej nélküli, vagy mi ezt, hogy mondják, ez lefejezett gúla, ami szintén egy kedvenc szabadkönyves jelkép, és hát ugye minden a háromszög, csak ez is nagyon érdekes, hogy ezek a háromszögek, hogy ugye alapvetően így igaz, a Renault jel, hogy A szögmérő meg a körző. Szögmérő, körző persze, de a háromszögnél például érdekes azért az összefüggés, hogy hát a Szent Háromságot is alapvetően úgy egyébként ebben számmisztika van, meg a határgúgy sorolás az a lényeg, hogy a 6-os szám azért kiemelt a számmisztikával, mert van a 3, és a 3 meg 3, 6, és ugye meg tudjuk azt, hogy 1, 2, 3 mit jelent, illetve a 0. Most ebben nem menjünk be, egyébként a számmisztika tényleg érdekes, meg elképesztő. Abszolút, fontos dolgok vannak, hogy a 7-es az miért fontos, ugye a 3-ashoz, de ott mindig a 3-as meg a 6-os kiemelt, és lassanként eljövő az idő. Beszélj még egy kicsit arról, hogy most még talán van egy kis időnk, hogy ne... Időnk vészesen fogy. Hopp, állj, most mondja. Ugye? Igen, beszélj. Jó, még egy kicsit a magyarországi jó, és mikor lesz a szerződés? A végén. Ja. Finálé. Finálé ultimo. Igen, elkezdem köszörülni hogy itt például a tudós rendező kollégánk mondta, hogy ő járt szabadkönyves Páholyban már, és az ugye tudott, hogy hát Közép-Európában is, Kelet-Európában is egyre inkább terjedtek ezek, gombamód szaporodtak.
De állandóan arra gondolok a szabadkönyvesek, mindegy, jó? És a különböző titkos társaságok is. Ez lehet, hogy engem ez érdekel. Mert például a Podmanicki utcában van, ahol egyesült a magyar szabadkönyves páholy, de azért akartam mondani a magyarokat, mert az az egyetlen, talán, vagy az volt talán az első, ahol ez a reguláris és irreguláris, tehát a francia és angol mintájú szabadkönyves páholy még egyesült, és elvetették ezeket a különbözőségeket. És azért érdekes ez szerintem, mert ugye említetted Kossuthot, de azért elég sok jeles emberről mondják azt Magyarországon is, Kossuth-tól Adin keresztül. Igen, de egyébként vannak Benedek Elek, Ady Endre, Bencúr Gyula, Kisfaludy Strobl Zsigmond, Kosztolányi Dezső, Vekerle Sándor, Jászi Oszkár, Benedek Marcell, Gundel János, Kressz Géza, milyen jól olvassa, fiatal ember. Tudjam fejből, Liszt Ferenc, Móra Ferenc, Szabó Ervin. Tehát nyilvánvalóan nem állítjuk meg ők sem magukról, bár például Liszt Ferenc levele, kérelme a szabadkönyves páholy, hogy vegyék fel a szabadkönyves páholyba, ez a birtokunkban van. Ady pedig hamar kilépett. De szerintem alakítsuk meg az illumináltak rendjét. És fejezzük be a műsort. Fejezzük be a műsort, szerződjünk vért, és utána menjünk illuminálni. Jó, de megint nem mondtunk semmit. De rendkívül sokat. Én úgy érzem, hogy én sok okosat mondtam. Teljesen megvilágosodtam. Megvilágosodtál? Teljesen. De hogy legyen a vérszerződés? Véresen. Először is esküt kell tennünk. Igen. De akkor viszont nekünk tényleg legyen az a nevünk. Titkos eskü kell, titkos hogy legyen, eskü, de tényleg legyen az a meg. nevünk innen, pont, hogy megvilágosodott, illumináltak, könyves mosolya. Ez tetszik. Szép? Na várj, de akkor ezt komolyan kell csinálni. Nem, megvilágosult, illumináltak rendje, jó? Jó. Ez, egyszer adunk egy kést. Ezzel ugye fertőtlenítjük ebbe a neutronfénybe. Így van, meg hát érintsd oda a bölcsek. Ja, tényleg? A bölcsek kövéréhez. Felém ment a bölcsesség, te! Dehogy ment. És akkor most mi erre szaladunk? A bátyás. De várj! És most tartsuk össze. Így. Esküszünk, hogy józanok tovább nem leszünk. És esküszünk, hogy titkainkat megtartjuk. A kisdobos úgy él, hogy miértől legyen az úttörők vörös nyakkendőjére. Én pedig nagyon éhes vagyok. Én is. Búcsúzz el szépen. Ez volt a Conteo, ahol a titkos társaságok titkát kutattuk fel.